Barackot szedtünk. Mondanom se kell, hogy inkább csak te szedted. Én meg álltam a fa alatt, és bámultam a lábad, ahogyan ágról ágra léptél, aztán kitámasztottad olykor magadat. Álmodozva, csak nem fél öntudatlan néztem erős, barna lábszáradat, ahogy mozdult, ahogy feszült, lazult, mint valami különös és gyönyörű, érthetetlen természeti jelenség. Mit segítsek? Kérdeztem. Mire te? Semmit, csak beszélgess velem. És beszélgettünk. Nem tudom miről, kertészkedésről és irodalomról, politikáról, a barátainkról, mindenről és semmiről. Ezt szerettem mindig is a legjobban benned. Ezt a könnyű és értelmes gondtalanságot, emberre, állatra világító, nyugalmas, racionális derűt. A barack szép érett volt, kicsikét ananászillatú. Pitét sütöttem. Miért mesélem el? Nem is tudom. Igazából szeretnék, mint a macska, most az öletben összegömbölyödni. Félig se nyitott, zöld szememmel, nézni eres, nyugodt, tiszta kezed.